Nem baj, viszont az érdekel minket, úgyhogy úgy gondoltuk, hogy megosztjuk a magyar nézőkkel, hogy igazából nem is tudom, hogy most jelen pillanatban pontosan mire is várunk. Santiago, azt Most megkérdezem éppen a arra... srácoktól? Éppen a Refuse mixére várunk, hogy rupoljon. Mi volt a kérdés? Hogy megkérdezni a srác, hogy pontosan mire is várunk, hogy miért nem kezdődik el a második Signed It Strike-on. Igazság szerint azért nem kezdenek, mert most ha, ugye mivel van delay, és hallgatják vissza azt, hogy milyen nyelven és milyen minőségben közvetítjük a meccset, ezt hallgatják, ezen nevettek egy jót, és nagyjából már be is ruppoltak, és lassan kezdődik a mérkőzés, vagy hát a mérkőzésnek a második féléje. Jó, hát akkor good luck mindenkinek a második side-ra. Na nézzük hogy van? Egy sikát. Good luck and have sex? Hát lehet így is fogalmazni. Na nézzük sex azt, hogy fogja meg védőből. Remélem ez barátom nem hallotta. Nézzük, eddig úgy elrontották a smoke-ot, de egy futó, két futó volt, ebből egyet elmegölött, de nem igazán akart megdegleni szegényke. Ennek Remix, illetve Trump fregei. Na nézzük Sexast, nem is én őt forgatom. Bejutottak a plantra, ami nem egy új jó dolog a... Ajj, Farvi, milyen műszint szabot csinált! Kapják a bombát 2v2, ment egy antiplan néz, ami viszont jó. Is fogják nédelni. Nem, elrontott a nédet, Sexra el fogja lőni, el is lőtte, egyedül maradt Cero. És nagyon messze van, és nincs neki kirakva a bomba, ez több, mint valószínűleg lefogja. És még a füst is ott van! Ez esélytelen, ezt már lehozza az Irin, ez. Így is van, Sexra lelövi Cerót, és a bomba hatástalanítva lesz. Egy másodpercen belül. Nem lett volna rossz az ötete a Remixnek, viszont Snierke nagyon ketyopos volt a rádobott nét miatt. Hey. Az engem nem érdekel, aki csak volt szeretem, de inkább csak meleg szendvicsen. A ketchup az mindenhol jó. Na, csak meleg szendvics által. Ej, cika, szex az lője, szex az ötető cika legyen! És erre csak Stekko tud válaszolni. Nézzük, hogy a srác Fabri hogy fogja már kihozni ebből a situációból. Egy feget már összeszedett magának, most jön a második, fut érte, kell neki, szüksége van rá, kell neki! Texas nédeli! Ha jól láttam, akkor 7-5-ről lett 7-7. Tehát az Irines lényegesen jobban véd, és Texas már 20-at lőtt, miközben a második a csapatból csak 9-et. Hát megkapta a kis figyét. Azt kell, hogy mondjam. Elég rendesen. De ez nem probléma, írj ezt, egy dupla néddel kezdenek a srácok. Két játékos ki is esett a védő támadó oldalon. Ez az Irinesnek nagyon jó. Közben kifülelt a Texas, hogy bementek középházba. Ami így szép, megint dupla tripla átra. Nagyon szép. Adamello dobott egy plusz 10-et, illetve mellott egy plusz 5-öt. Ezzel nagyon gyorsan lepörgették az Irinesről a Remixről tört. Nézzük, micsoda kis gyors antipantokat dobálgatnak, vagy antipantokat, rásnéreket dobálgatnak. A köret úgy kezdődött el, hogy semmelyik oldalt nem esett ki senki gránát által, ami viszont jó, Stefko Márkot likvidálta, Drunk, Adamellót. Nagyon szép remi, Refuse mix előnyben van, benne is vannak a plantom, csak át kell jutniuk a túloldalra. Texas közben úgy van Spice fönt, és próbálja a lehető legjobb pozíciót megtalálni arra, hogy az ellenfél tikvidálja, eddig össze is jött, Fabri megvan. Ott a második frag nagyon szép volt, Setekót meglőtte. KP-val bezárazza, úgy gondolja, hogy neki lesz a legjobb, csak nem tudja, hogy sorban vannak, és oldalba fogják lőni. Így van, meg is történt a sorban, Ferós oldalba lőtt, a Texas lövi nózumban, nem adja be neki, viszont szuper ketchup mód be van kapcsolva, cikán fut rá, de nem látja esélyét, nem is, Teró benózumolta, nagyon szépen lehozták a kört, 8-8-ra módosult az állás. Hú, ez egy elég pörgős kis lör volt, nagyon szépen reagálták a Erineszek, hogy a Refuse-nak a mixellúja mit fog csinálni. A Refuse Mix csapata nagyon gyorsan be tud kerülni erre, viszont nem mindig tudnak ezzel kezdeni. Most is Drunk bent volt szobornál, kilőtte Adamellót, és a hátából lőtte ki.
smell it. Tehát be tud menni áron. Bent vannak szobornál és bent vannak középen, de nem tudnak ezzel a helyzet előnyel mit kezdeni. Amit én valamilyen szinte nem értek, mert én úgy tapasztaltam. Maga abból, hogyan ahogy játszok, meg ahogy mixelek. Tehát ha be tudok menni strike-on ára, akkor megvan a kör. És ezzel most a Red Fools Mix nem tud mit kezdeni. Hát igen, úgy néz ki, hogy ez még eléggé bevált a srácoknak. De nézzük, lehet, hogy a defensorok most be tudnak menni, bár nagyon-nagyon szembe fogják magukat állni a flaggel. Igen, az a Melónak az első flag is megvan. Ott a második mellittől, de még Drunt is ott van. Drunt is ott van, lehet, hogy nem fog. Code error. Miközben Turbo kifutott, én itt vagyok. Vito, mesélj nekem annyit, hogy egy scoreboardot mutatsz, azaz egy tabot nyomjál, légy szíves. Egy olyan 20 másodperc erejéig, hogy tudják nézni, követni a nézők azt, hogy kinek hogy áll a fregaránya, de közben el is sorolnám azt, hogy a Refuse Mix csapatával kezdem. Cero 17, 3, 12, Farbi 14, 0, 12, Dranf 13, 1, 14, Esteko 8, 0, 18, és Snurkian 2, 1, 10, miközben az innen csapatnál Sextas 25, 2, 12, Mellé 13, 0, 12, Adamello 11, 4, 15, már 12, 1, 10, és Cikannál pedig 8, 2, 14. Közben... Csatlakoztam szerverre, egy fél kört nagyjából kihagytam. Köszönjük szépen a TB-nek a kitalálójának. Nézzük! Refuse eléggé szépen be tudott futni itt B-re. Nagyon szépen lefejelte Sexast. Viszont nem tudják, hogy még van egy pipázó föl, nem tudja, szembe találja magát, szembe találta. Drunf maradt egyedül, ne a bomba ennyi előnye van, viszont két oldalról nézik őt, és ő ezt nem tudja. Van egy entesnél, illetve van egy pipaház fent. Illetve módosítanám a csipát fentet, azt pontosan tudja, de hentest azt nem. Drunf minden egyes pontra benéz, mert úgy gondolja, illetve le szeretnék hozni ezt a kört, ami most nem jött össze, mert valami iszonyatosan kurva helyre ült be mellé. 11-8 és akkor állás. A bindegből ítélve jól emlékeztem, hogy Sexhouse volt az eszoba csapatába két hónap erejéig, ugyanis bindeli is azt, hogy liár eszoba, drop your weapons. Drop fel a pont, 3-ba el is elejtette. Nem bírta oldalban. Cikán plusz 10-szal. Majd Cero lövi ki, és erre ezt nyörken válaszol, melyivel Markot lövi ki. Kiskolával. 2-2, nem? Ja, 3-2, tényleg, 3-2. 3-2, Esteko, Cero, Snorkan és Mellit Adamellóval szemben. Nagyon szépen kilőtte Cero, nagyon szépen kilőtte Adamellót, így nyílt, ismét nyílt a gyúta, lehet menni be alfele, de srácok úgy gondolják, hogy inkább B fele csúsznak el, mert Cero B fele megy a bombával, de ez most már lényegtelen, mert megölték Mellit, így 11-9-re módosult az eredmény, lehozták a kört, úgyhogy lényegtelen volt, hogy melyik oldalra mennek. Úgy gondoltak, hogy rámennek a flagre, és ez egy biztos kör lesz. Texas nagyon belepörgött a játékban, nagyon belepörgött, 26 flagnyi jár, míg a második csapattársak, hogy 15-nél ért, a Cero is még idézőjelben rakva csak 20 flagnyi jár. Nagyon-nagyon pörög, Fabri kivőtte Markot. Texas látja utcát, luftot lő, nagyon-nagyon sokan megint luftot lőtt. Úristen, mennyit lőhetett volna ott, de nem jött össze, sajnos oldalba lőtték, illetve Drunk nyomott egy jó kis szuper TK-t, meg volt a napi TK-ja. Nem probléma, viszont nem probléma. Viszont bent van Planton és Robja. 1v3, mellik 1v3 maradt, és szembe van, igen, hát ebből nem tudott sok mindent kihozni szegénykét. Ketten lőtték, plusz még plantolták is a bombát, és nem tudom, Turbo, te hogy realizálod a helyzetet, viszont 11-6-ról jött fel, 11-10-re a Refuse Mix csapata. Hát azt még nem mondanám annyira nagyon-nagyon durva feljövetelnek, de tény és valahogy nagyon-nagyon jó irányba haladnak arra, hogy megnyerjék ezt a mappot, mivel valószínűleg ez az Erinez csapatát megtörik lelkileg, és ezáltal sokkal több kört tudnak hozni, mint amit eddig hoztak, ami eddig is nagyon szép teljesítmény volt Ginorba ráadásul. Én sem azt mondom, hogy ez egy fantasztikus coming back, hanem azt, hogy tényleg, tehát 11-6-11-10... Nagyon szép eddig, ne szóljuk el, de így nagyon szép eddig. Hoppá, kiszúrták a csipát, a Sexhouse le is lőtte. Igazából még egyet lőtt! Esteko-t is kezette. Viszont nem tudja az, hogy Cero is itt van torony aljába, és a bombával megy fel torony fentre, azaz Overlookra. Most kinéz, egy Cero meglátta azt, hogy van, és különböző Sexhouse-t. A Cero, nézzük, hogy lehozza ezt a kört, és ezzel tovább öregvíti a
win streaküket a srácoknak, de több mint valószínű, hogy ezt a kört bukják, igen, és megtört 10-12. Fél év akulva volt, én azt mondom, hogy rá tudott volna rántani erre. Kicsit, mintha elrontotta volna ezt a végig menetet. Jó, kívülről más nézni a játékot, mint hogy benne egyértelmű, nem ezt tagolom és nem ezt mondom, de én azt mondom, hogy meg lehetett volna, hogy a kicsit jobban koncentrál. Ez csak az én szögömből. Hú, nem, másnak az elébe potyantan ér, majdnem, hogy egy pusárban vitte a nagymamához. Nagyon-nagyon csúnyán meg a sombitta a gránátot, közben cikán kirőtte Effectot, és már válaszol is. Hoppá, bocsánat, Dampf válaszol, már csak hosszabbította a listát. 2v4, az 2v4, nem pillanatban Dampfnál a bomba, nem sokára flaggel találkozik. Mondja Csantiágy. Egy kérdés, Turbo. Nyom meg a tabot, és nézd meg a scoreboardot. A Refuse még csapatából, Snyorkian nagyon gyengén teljesít. Mit gondolsz, hogyha meg lett volna az, hogy ő is tényleg 10-15 körül lő? BO1 volt. Akkor meg lett volna. Mi úgy informálódtunk, hogy BO3, de akkor ezek úgy szerint, látszik, ezek hogy... mégis BO1. Látszik, hogy egy strike volt, és ennyi volt, 13-10-re nyert. 13-10-re nyert az Erines csapata, úgyhogy ezúttal is gratulálunk nekik. Hát ez így eléggé váratlan volt így a vége, már megbocsásolom minden néző, hallgató, játékos, meg mindenki. Elnézést kérünk, nem tudtuk, hogy BO1 lesz, viszont így az Erines csapatának ezúttal is gratulál az eSports Online-nak a team gárdája, illetve az admin gárdája, hogy megnyerték a Grunex kupát, illetve második lett akkor a Refuse-nak a Mix csapata, és a harmadik helyért lementek már a mérkőzések, vagy most jelen pillanatban zajlik, vagy már megvan, hogy ki a harmadik, ezt tudjuk-e, Santiago? Ezt pontosan nem tudom, de ha kell, akkor megkérdezem azonnal. Azt megköszönnénk, és akkor utána akkor valószínűleg már ennyi voltunk. Ezt közöljük veletek, hogy ne legyen már most kérdezem. Mivel a Cracked kiesett a döntőbe jutásért, ezért valószínűleg, hogy ők játszották a harmadik helyért való mérkőzést. Úgyhogy rájuk is írtam, hogy lejátszásra került, vagy még függőbe van. Még választ nem kaptam, de remélhetőleg egy másodpercen belül, igen. Rendben, addig Vítók elkápráztottétek egy kis muzsikával, hogy addig se legyen unalmas a közvetítés. Ha a harmadik helyért való mérkőzés lesz, akkor nem sokára visszajövünk. Ha nem lesz, akkor meg elköszönünk tőletek, és akkor bemondjuk az eredményt. Addig is viszont hallással, meg látással mindenkinek. Hajrá! She smiled at daisies.